Na hello, sziasztok! Én Beach Boy vagyok, és ez itt a legelső videóm ezen a csatornán. Hát igen, ez is elérkezett, ugyanis az ezelőtt létrehozott csatornámon, amikre ugye videókat is töltöttem fel, az volt az egyetlen probléma, hogy a videókat telefonnal vettem fel, ami nem volt egy jó ötlet, de most, hogy a Camtasia Studiót beszereztem, már letöltöttem, és eszembe jutott, hogy milyen jó is volna elkezdeni videózni, milyen jó is lenne. Ezért most nekivágok új erővel és a Camtasia Studio segítségével. Amint látjátok, a csatornám már készen áll, már csak a videók hiányoznak róla, és persze ti, mert csak közös erővel tudjuk felépíteni ezt a csatornát. Szóval remélem, hogy tetszeni fog, amit csinálok, és még a csatornára kitérve, annyit szeretnék elmondani, hogy azt még igazából nem is tudom, hogy ennek a csatornának a fő témája mi legyen, mert ugye lesznek gameplayek, tutorial videók, de igazából ezt nem tudom, hogy minek szeretném a csatorna életét, de mindegy szerintetek minek, szóval írjátok be kommentbe, kérem szépen, és akkor majd ezen én is gondolkozok, aztán még meglátjuk, hogy mi fog ebből kisülni. Na de, az első videóban ennyi fért, én Beach Boy voltam, hello!